Ganoderma. Mítosz vagy valóság? Vajon vissza lehet-e fordítani az öregedési folyamatot? Vagy lehet késleltetni a halált? Ez a kérdés már régóta foglalkoztatja az emberiséget. A legősibb kódex is ír az élet fájáról és a fiatalság forrásáról. Ez az életet megváltoztató csodaszer sok felfedező expedíciót indított arra, hogy a Föld minden részét felkutassa. Ezek az expedíciók új civilizációk felfedezéséhez és sok esetben azok bukásához vezettek. Már 4000 éve is ez a gombafaj bizonyult a legmisztikusabb és leghatásosabb gyógynövénynek. Vörös színével és élénken csillogó bőrével, több mint 200 dokumentált aktív alkotóelemével a Ganoderma lucidum áll a legközelebb a természet adta tökéletességhez. Magas szerves germánium, terpenoid, ganoderáns, antioxidáns és aminósav tartalmához egyetlen gyógynövény sem mérhető. A természetben ritkán fordul elő. Általában 10 000 öreg pálmafából csak 2-n találhatjuk meg a sűrű, magas páratartalmú ázsiai esőerdőkben. Ezek az esőerdők sokak szerint a Föld legöregebb, érintetlen erdői. Itt születik számtalan olyan hatóanyag, amelyet a gyógyszergyártók sokféle gyógyszer előállításához használnak fel. A Ganoderma régen csak a gazdagok számára volt elérhető. Már a kínai császárok korában felfedezték a Ganoderma gyógyhatásait, és elnevezték a gyógynövények királyának. Már akkor úgy vélték, hogy ez a fantasztikus gomba az ő királyi előjoguk, és a Ganoderma segítségével a dinasztiájuk majd örökké fennmarad. A Ganoderma több ezer éves kínai festményeken is megjelenik, ahol a hosszú életet szimbolizálja. A legöregebb kínai kódex, a Cheng-Nang szerint a Ganoderma a világ leghatékonyabb gyógynövénye. Hatásfoka túlszárnyal minden más gyógynövényt. Modern szűrőtechnológiát alkalmazva a Ganoderma lucidumnak 6 fajtája bizonyult a leghatékonyabbnak a 2500-ból a kimagasló hatóanyag tartalma miatt. Ezeket a Ganoderma fajtákat szigorú ellenőrzés alatt biomódszerrel termesztik és aratják a malajziai esőerdőkben. Az utóbbi időkben a Ganodermával kapcsolatos kutatások száma megnőtt. Több mint 100 antioxidánst fedeztek fel a Ganoderma lucidumban, amelyek sejtszinten képesek fiatalítani a testet. Tanulmányok ezrei dokumentálják a gyógyító hatásait ennek a csodagombának. A Fox News Channel az Egyesült Államokban nemrég így azonosította a kávéba kevert Ganodermát. Csészébe zárt wellness. A Discovery Channel a következőket tudósította. Az olyan emberek szervezetében, akiknek gyenge az immunrendszerük, a Ganoderma szaporítja az immunépítő T-cellákat. A Los Angeles-i Times ezt írta. A Ganoderma megnöveli a test úgynevezett természetes gyilkos celláit, amelyek az immunrendszer számára nagyon fontosak. A USA Today ezt írta. Szuperhős gyógynövény, mely a betegségek ellen küzd. Még a tekintélyes országos egészségügyi hivatal is közzétett Ganoderma lucidum tanulmányokat. Ezek a tanulmányok a Ganoderma gyógyhatásairól, biológiai hatékonyságairól és gyógyszerészeti funkcióiról szólnak. Több forrás is tanúsítja, hogy a Ganoderma lucidum többek között az alábbi gyógyhatásokkal rendelkezik. Immunfokozó, oxigéndúsító, szabadgyöklekötő, fájdalomcsökkentő, nehézfémtisztító hatású, kimerültségcsökkentő,
és teljesítményjavító.